arra kérlek, hogy keresd magadnak egy csendes helyet, ahol nyugalomban relaxálhatsz. Feküdj végig egy ágyon, vagy egy kényelmes kanapén. A fejed alá tégy egy párnát, takarózz be egy puha plédbe, és helyezkedj el úgy, hogy minden porcikádnak jól essen. Hunyd be a szemed, kérlek, végy egy jó mély lélegzetet, majd erőteljesen fújd ki a levegőt. Még egy jó nagy levegő, majd fújd ki, kérlek. Kezdj el egyenletesen a saját tempódban lélegezni. És kezd el figyelni a légzésedet, kérlek. Csak arra figyelj most, semmi másra. Órodon beszívod a levegőt, a szádon lassan kifújod. Érezd, ahogy megemelkedik, majd lesüllyed a mellkasod. A tested egyre nyugodtabb, az elméd békés, a végtagjaid könnyedek, az izmaid ellazultak, egyre könnyebbnek érzed magad. Továbbra is csak a légzésedre figyelj, kérlek, és élvezd ezt a kellemes, békés állapotot. Csak önmagadra figyelj, most csak te vagy a fontos. Érezd, hogy a fejed tetejétől egészen a talpadig ellazul minden izmod. Elernyednek a végtagjait, a nyakad, egész gerincoszlopod, elengedik a tárolt feszültséget. Továbbra is mélyen lélegzel. Minden belégzéssel nyugalmat, szeretetet veszel magadhoz. Minden kilégzéssel elengeded a zavaró gondolatokat, érzéseket. Egyre nyugodtabb vagy. Tudatod békés. Hogy jó mélyen lélegzel, rövidesen egy fénylő kapu jelenik meg lelki szemeid előtt, és mögötte egy különleges út hívogat magával. Arra kérlek, hogy indulj el ezen az úton, és érezd, tudd, érezd, hogy biztonságban vagy. Gyönyörű, ám kissé titokzatos a táj, amin át utad vezet. De mesébe illő a látvány. Csodás fák szegélyezik utad, és virágokat hullatnak eléd, amint lépkedsz előre. Már puha virágtakaró borítja az ösvényt, amin jársz. Különleges ez a hely. Ott van bent, a lelked mélyén.
gyermekkorod óta ott szunnyad benned ez a mesés világ. Talán eszedbe jut, hogy mi mindenről álmodoztál gyermekkorodban, ami oly élénken élt a képzeletedben. Akkor még tisztában voltál azzal, hogy mire vágysz igazán. A nagymama ölelésére, vagy egy forró kakaóra, esetleg arra, hogy egyszer eljön érted a királyfi vagy a királylány, aki kiszabadít téged. Vajon mi mindenre emlékszik a lelked? Az is lehet, hogy elsőként a sok fájdalmas emléktől utat magának, és te szomorú leszel. Mennyi mindent kellett megélned gyermekkorodban? Érezted azt valaha, hogy téged nem ért meg senki? Volt kihez oda bújni? Vagy azt érezted, hogy egyedül vagy egy olyan világban, ahol számtalan veszély leselkedik rád? Hirtelen megtorbansz, hiszen látod, hogy sűrű, sötét felhők gyülekeznek. Villámlik, dörög az ég, talán félelmetes az egész. A virágszirmokat hullajtó fák is elveszítik a szépségüket. Megtörten hajlanak előtted az útra. Óriási vihar kerekedik. Futnál, de nem tudod merre tovább. Bizony, sokszor érezted ezt gyermekként, hogy nem találsz menedéket, hogy nincs senki, aki magához ölelne, és elvinne oda, ahol biztonságban érezheted magad. Talán eszedbe jut, vajon hol van most az anyukád és az apukád, hogy megvédjenek téged. Már szakad az eső, ázol és fázol, kétségbe esve nézel körbe. Hát, ha meglátsz valamit, ami kapaszkodó lehet számodra. Talán kiabálsz, hát, ha meghallja valaki, és a segítségedre siet. De nem felel senki. Talán imádkozol, abban bízva, hogy meghallják. Futsz, szaladsz, amikor hirtelen meglátod, hogy két fehér kismadár jelenik meg előtted, mintha mutatni akarnák az utat. És te bátran elindulsz utánuk. Látod, ahogy tépázza őket a vihar, de töretlenül mennek előre. Lelked jelképei ők. Ott élnek benned mélyen, és születésed óta képesek kivezetni minden nehéz helyzetből. Utat mutatnak, ha kéred. Rövidesen egy olyan ösvényhez érkezel, mely a sűrű erdőbe vezet, és a bejáratnál egy különös kinézetű férfi áll.
mintha egy varázsló lenne. Bölcsesség sugárzik tekintetéből. Talán olyan érzésed van, hogy mindent tud rólad. Leveszi a sapkáját, és meghajol előtted. Azt mondja neked, üdvözöllek lelked birodalmában. Tudtam, hogy egyszer eljössz, és találkozunk. Én vagyok a te belső vezetőd. Adok most egy csodalámpát, ami segíteni fog, hogy eljuss oda, ahol feladataid vannak. Ha úgy érzed, hogy eltévedsz, ez a lámpás segíteni fog. Köszönd meg, kérlek, és vedd el ezt a lámpát. Hajolj meg te is, és indulj el az erdőben befelé. A hatalmas fák összeérnek feletted. Sétálsz az ösvényen. Egy cseppet sem érzed magadon az esőt. Kicsit fúj a szél, de inkább csak a hangját hallod. Itt biztonságban vagy. Az idő is sokkal kellemesebb. Szép lassan megszárad a ruhád. Ez egy csoda világ. Egyre beljebb és beljebb mész. Ha felnézel, láthatod, hogy a fák ágain apró kis lámpák világítanak. Tudod, hogy utad egy bölcsesség utáni zarándoklat megértéshez vezet majd. De bandukolsz most egyedül. Egyre beljebb, és beljebb mész. Vajon sokszor érezted magad életedben egyedül, hogy magadra maradtál a problémáiddal? Lehet, hogy most is olyan magányosnak érzed magad. Nézd csak! Él az erdő mélyén 7 kismanó. Lehet, hogy gyermekként már találkoztál velük. Ők azt a hihetetlen bölcsességet jelképezik, ami ott él benned. Hiszen tudod, most is lelked sűrű erdejében sétálsz. Ami itt van, mint benned él. Itt, most, talán szívesen időznél, de tudod, érzed, hogy menned kell, hiszen célja van annak, hogy ma ide jöttél. A kismanók körbeállnak téged, és azt mondják neked, hogy büszkék vagyunk rád, jó úton jársz, rövidesen célba érsz. De arra kérünk, hogy az utad során hagyd el azokat az érzéseidet, amelyek szomorúak, kicsinyesek, bosszúállóak, és másokra, vagy önmagadra nézve károsak. És arra kérünk, hogy hagyd, hogy a szívedből jövő szeretet és a megértés kialakítson egy belső sugárzó fényt, amely meggyógyíthatja gyermekkorod fájdalmait, és utat mutat neked.
meghajolnak előtted, te pedig megköszönöd a segítségüket, és folytatod az utat tovább. Mosolyra nyílik a szád, hiszen látod, hogy szíved fénye valóban bevilágítja előtted az utat. Már sokkal nyugodtabban, magabiztosabban sétálsz előre. Ösztöneid mindig megsúgják, hogy merre kell menned. És hamarosan egy különös tisztásra érkezel. Kissé szürreális a látvány. Az erdő közepén egy vidám park áll. Óriás kerékkel, hullámvasúttal. És nézd csak, ott egy hatalmas szerencsekerék. Egy pillanatra talán elcsodálkozol, hogy hová is kerültél. Egy bohóc integet neked, és átnyújtja gyermekkorod kedvenc édességét, és invitál, hogy menj oda a szerencsekerékhez. Azt mondja, hogy itt az idő, hogy rátalálj önmagadra. Itt az idő felfedezni azt, hogy ki vagy valójában, és meggyógyítani a még benned élő gyermekkori fájdalmakat. Fedezd most fel álmaid birodalmát. Pörgesd meg ezt a kereket, és tudd, hogy a megfelelő irányba fordul. A szerencse most melléd szegődött. Hadd forogjon ez a kerék. Pörgesd meg, kérlek. És a nyíl megmutatja majd, hogy merre haladj tovább. Ha megkaptad az irányt, akkor köszönj el és indulj tovább. Csak lazán, kérlek. Talán érzed, hogy fontos dolgok vannak készülőben. Újra az erdő sűrűjébe mész. De a fák összeboruló alagútja hamar egy kis tisztásra visz, amelynek közepén egy mese szép, smaragdzöld tó áll. A tó közepén van egy kis sziget, melyről egy kisgyermek keserves sírása hallatszik. Izgatott leszel, hiszen érzed, hogy szüksége van rád. Pont rád van szüksége. Így bepattansz a csónakba, ami előtted a parton várakozik, és elkezdesz evezni a kis sziget felé. Egyre közelebbről hallod ezt a keserves sírást. Talán egyedül van ez a gyermek. Itt hagyták őt, kirekesztették. Talán együtt érzel vele, hiszen életednek is volt olyan szakasza, amikor azt érezted, hogy mindenki elhagyott téged, még a szüleid is. Lehet, hogy elváltak, vagy elment valamelyikük, elhunyt. Vagy egész egyszerűen, csak sokkal több törődésre vágytál. Arra vágytál, hogy több idejük legyen rád. Szívbe markoló ez a sírás.
egyre gyorsabban evezel. Már csak néhány csapás, és kiköthetsz a kis szigeten. Sietsz, futni kezdesz a hangok irányába, és rövidesen a fák között, egy szikla tetején megpillantod ezt a kisgyermeket. Óriási könycseppek folynak le az arcán. Ahogy közelítesz, egyre jobban elérzékenyülsz, hiszen látod, hogy ez a kisgyermek te magad vagy. Látod a szomorú arcát, átérzed a magányát. Ez a kisgyermek ide menekült a világ elől. Úgy elzárta magát, hogy talán sosem találta meg senki. Itt, a belső világodban, ő gyermek maradt, a te gyermeked. Talán azért oly magányos, mert a külvilágban elszakadtatok egymástól. Lehet, hogy az utóbbi években nem törődtél vele. Lehet, hogy egy csalódás, egy válás, vagy egy trauma magával vitte ezt az érzést, és megfeledkeztél róla. Elfelejtetted, hogy milyen is játékosan élni, vagy feltétel nélkül szeretni. De ennek a kisgyermeknek hiányzol. Mindkettőtök lelke szenved ettől a hiánytól. Talán annyira magába roskadt, hogy rád nézni sem hajlandó. Talán próbál rejtőzködni. Szólítsd meg őt, kérlek. Mondd el neki, hogy sajnálod, amiért ennyire eltávolodtatok egymástól. Mondd el neki, hogy én vagyok a te felnőttkori éned. Tudnod kell, hogy te tettél engem különlegessé, egyedivé. Ne haragudj, ha mostanában nem figyeltem oda rád. Ez az összetartozás örökre megmarad. Nyújtsd felé a kezed, kérlek. Engedd, hogy ő is kezet nyújtson neked. Húzd magadhoz ezt a kisgyermeket. Öleld meg. Érezni fogod a szívverését. És érezni fogod, hogy ez a pici gyermek mennyi fájdalmat, mennyi félelmet, bánatot hordoz a szívében. Ugyanakkor tele van vágyódással, tele van álmokkal. Simogasd meg, öleld magadhoz, és mondd neki, kérlek. Én tudom, hogy igazságtalanul bántak veled. Te nem ezt érdemelted. De most már itt vagyok. Minden rendben van. Többé nem foglak elhanyagolni téged. Újra itt vagyok veled. A
gyermek szorosan átölel a kis kezeivel, és érzed, ahogy megnyugszik a lelke. Kisgyermekként védelemre és vezetésre van szükségünk. Ez a kisgyermek nagyon biztonságban érzi magát. A szívetek fénye összekapcsolódik, és egy hatalmas arany angyal jelenik meg mellettetek, a te felsőbb éned, felsőbb tudatosságod, aki ismeri egész életutadat. Látod, ahogy mosolyog, és így szól hozzád. Én mindig is itt voltam melletted, hogy megvilágítsam előtted az utat. Itt voltam, hogy őrizzelek, hogy vezesselek. Én sosem hagytalak magadra. Hadd öleljelek át most benneteket a szeretetemmel. Csak lélegezz mélyen, és engedd, hogy elkezdjenek begyógyulni ezek a gyermekkori sérülések, a magány, az elhagyatottság érzése. Most add át ölelésemnek a kételyeidet, a félelmeidet, és tudd, hogy mi hárman vagyunk egyek. Most idézd meg magadban a tehetetlenséget, a dühöt, az irigységet, a féltékenységet, amiket régebben éreztél, és a szeretetemmel most átváltoztatjuk ezeket az érzéseket megértéssé. Így teremtjük meg közösen a harmónia és a béke érzését. Mi egyek vagyunk, ezt ne felejtsd el. Csak lélegezz jó mélyen, kérlek. És engedd meg most, hogy felsőbb éned ölelésében biztonságra találj. Csak pihenj, kérlek. Csak engedd el magad. Közben, ha felnézel az égre, látod sorban a csillagokat megjelenni. Nyisd meg a szívet, magasabb rezgésű önmagadnak, és hangolt tekinteted a csillagos égboltra. Ebben az emelkedett állapotban talán érzed, hogy megnyugszik a lelked, és belső gyermeked is mosolyog. Látod, hogy egy óriási hulló csillag suhan az égtől a föld felé. Érzed, hogy rövidesen egy fontos kívánságod, vágyad válik valóra. Mondd is ki magadban, hogy mire vágysz igazán. Ahogy ott álltok egymás ölelésében, hirtelen, mintha kinyílna a világ. Már teljes egésznek érzed magad. Ráébredsz,
hogy a hibáidtól függetlenül fény vagy a világnak. Látod a kisgyermeket, ahogy önfeledten kacag. Többé már nem érzi magát egyedül. És te is fontos felismerésekhez jutottál. De most szép lassan elengeditek egymást, ám a teljesség érzése nem szűnik a szívetekben. Tudod, hogy örökre egyek vagytok. Nem messze tőletek van egy kút. Arra kérlek, hogy sétálj oda, és szimbolikusan dobálj ebbe a kútba mindent, amit nem akarsz magaddal visszahozni az életedbe. Ha könnyebb, cetlire is írhatod őket. De az is jó, ha belekiáltod a kútba, hogy mi mindentől szeretnél megválni. Itt hagyhatod a gyermekkori sérelmeidet, a fájdalmakat, a félelmeket, az elhagyatottság érzését, a gyászt, a bántalmazásokat, mindent, ami most eszedbe jut. Dobálj bele mindent. Közben lélegezz mélyen, és légy végtelenül büszke magadra, arra, aki mára lettél. Menj oda újra belső gyermekedhez, vedd az öletbe, és engedd meg, hogy téged a felsőbb éned a kezébe vegyen. Ő fog benneteket visszahozni a szigetről. Érzed is, ahogy emelkedtek? Elviszed ezt a kisgyermeket az őt megillető helyre. Megmented őt erről a szigetről, és megkeresed a helyét itt a lelked mélyén. Lassan meg is érkeztek. Sétáltok a holdfényben együtt hárman. Rövidesen egy kis házat pillantasz meg. A házikó előtt egy régi hintát. Itt vannak a régi játékaid. És nézd csak, itt élnek a szüleid. Itt a lelked mélyén. Együtt, párban. Itt van édesanyád és édesapád. Teljesen mindegy, hogy az életben mi történt. Ők örökké a szüleid maradnak. Ők azok, akiktől az életedet kaptad. Arra kérlek, hogy vidd haza ezt a kisgyermeket, és add át őt a szüleidnek. Hadd érezze folyton szeretve magát. Itt bent, a belső világodban ők egy családként léteznek. Nézd meg, hogy micsoda boldogság lengi be az egész helyet. Mosolyog a szíved. Veszel néhány jó mély lélegzetet. És örömmel hagyod itt ezt a helyet. Talán úgy érzed,
hogy ma sok minden a helyére került. Tudod, hogy biztonságban vagy, a legjobb helyen, és rövidesen egy álmod válik valóra. Ahogy sétálsz visszafelé, lassan felkel a nap. Most új fényben ragyog minden, mintha egy másik világban lennél. Az álmok, a beteljesülések világában. És tudod, hogy ez a valódi otthonod. Szép lassan meglátod a kaput, újra belépsz a szobádba, és lefekszel az ágyra, ahonnan elindultál. Arra kérlek, hogy vegyél néhány jó mély lélegzetet, és tudatosítsd magad újra a testedben. Szép lassan hívd vissza a figyelmedet ide a szobába, és érzékeld magad körül újra a világot. Arra kérlek, hogy mozgasd meg egy kicsit a karjaidat, a lábaidat, még végy néhány jó mély lélegzetet. És ha visszahoztad a figyelmed, és úgy érzed, hogy készen állsz rá, kinyithatod a szemed, megérkeztél.